Humor koronázott királya, Latabár Kálmán. Estéről estére sok ezer ember szívében fakadt elő. Kiváló és érdemes művészi kitüntetés. Kossuth díj és sok-sok kedves ajándék mutatja a humor nagymesterének megbecsülését és népszerűségét. Dédapja a Miskolci Színház megalapítója, nagyapja a Nemzeti Színház bonvivánja, édesapja pedig az egykori Királyszínház felejthetetlen komikusa volt. És ime, méltó utóduk, Latabár Kálmán családja körében. Nagyon szereti a feketét, felesége főzi a legjobban. Apuka, tessék bejönni megnézni a táncot. Megyek bejönni. Táncok el. Még így vagytok? Elkésjük az előadást. Tessék sietni! Egy pillanat és kész vagyok. Na, mehetünk. Kedves közönségünk, most a Latabár fivérek következnek. Ide gyere, komár! Ide gyere! Látod ezt a fádat? Na látod! Édes komám! Most még azt játsz nekem halkan. Nagyon halkan. Olyan halkan, hogy még én se hallom. Gyere, rózsát! Gyújtsál, gyertyát! Vagy gyújts meg a villany. Hadd tudja, hogy szép embert lát, akire jár villany. Hadd ki vagyok, azt ne nézd, mert hoztam egy zsák apró pénzt. Már nálak van, hogy a csókol, amit kérek, Stanze Pityere, megadom. Hoztam neked nájlon szoknit, kettő darab. Hajmási Péter, hajmási Pál, a barom Péter esőre áll. Ne fúsulj rózsám, mert az egy garas sem ér. Ne fúsulj, ne fúsulj, röpni látni. Hajmás Péter, hajmás Pál, a barom Péter, a sőre áll. Húzatom agyba, fejbe, de úrodba, nagy bőgőbe. Hajmás Péter, mit a barát? Kész! Ad neked egy nyulacskát, és holnap adok neked egy nyulacskát. Hány nyulacskád lesz? Három. Marha. Ha ma adok neked nyulacskát, és holnap adok neked nyulacskát, hány nyulacskád lesz? Három. Hát mi három? Mert egy nyulacskám már van otthon.